Szép jó hajnalt mindenkinek, Torin vagyok, ez pedig az Oxygen Not Included folytatása. Próbáljuk befejezni ezt a tárolót. Igen, annak ellenére, hogy időnként kilóg a Cool Steam Ventünk a tárolónkból, az bent van még teljes egészében. És teljes egészében üzemképes. Remélem az analízis az igen, onnan folytatódik helyes. Az nem érdekel, hogy meleged van. Legalábbis egy rövid pontnál kevésbé. Hó, gyógyulnak maguktól? No, kutatás befejezve. Ezzel az utolsó kutatásba kezdünk bele, és akkor tényleg befejeztük a kutatást. Ha, 80 ciklus alatt. Hogy áll ez a remek, pazaroljuk a vizet? Menne, ha azt megépítenétek itt izibe. Értem, hogy viccesebb lustálkodni, meg minden. De mondjuk fontosabb lenne, ha üzemelne a rendszerünk valamennyire. Ho! Azt a kérdést teszed föl, hogy hol lesz a létesítményünk? Fogalmam sincs. Főleg, hogy nincs még vízvoltunk. Egy darab se. Úgyhogy valójában az oxigén helyzet az gond. Scalding 2. Jó, Joshua azért azt hiszem itt az ideje, hogy elmenjen egy gyógyulóba. Úgy leginkább az összes többi is. Igen. Az kimaradt, hogy addig, amíg nincsenek vízvortjaim, addig ez az egész cucc működésképtelen. Úgyhogy kell vízvortot szereznem easybe. Ami egyébként innen megszerezhető lesz, ha minden igaz. Kiszkaldingel? Mindenki. Joshua még pihizik. Pedig már többeknek kéne, Devon, Ada, Frankie.
Ide jó idő. Heat stroke. Oké. Joshua, téged kirúgunk. Devont pedig azonnal mentjük. Nagy magassággal. Reméljük érte mennek. És nem valaki másért. A szerencsétlenek. Vitál 0. No. Devon kicsit túl sok meleget gyűjtött be. Gyerekek. Olyan egyszerű lett volna normálisan megcsinálni ezt. De hát akkor nem úgy kellett volna összehoznia, hogy éjszakára üres lyuk van a padlón, és folyik ki a levegő, vagy víz, vagy mi a túró. Nem. No, hogy állunk, nem jobban. Padlót persze, hogy nem fúrják be. Végre befejezte. Oxigéngenerátorok egyébként üzemelnek, vagy most csak éppen itt fulladozunk szépen? Azért időnként ellátják, jó. Nem olyan katasztrofális a helyzet. Persze slime-unk sincs lassan, mint látható, mert ugye azt se bányászunk egy ideje. Valószínűleg ide fogunk lefúrni. Illetve ide meg fel. Remek adag extra cucc.
Ez a csomó tűzforró víz az nyilván jót tesz a vízkészletünk hőmérsékletének. Meg ennek a cumónak is, nem? Problémák mindenfelé. De már lassan befejezzük ezt az átfúrást, átalakítást végre. Devon teljesen helyre jött? Hát a túlzás, hogy teljesen, de egész jól áll. Jobban, mint a többség. És immunrendszere tökéletes helyzetben van. Na, utolsó 2-3 mezőt befejezzük, és akkor nekiállhatunk a takarításnak, a bányászkodásnak, úgy általában a helyreállításnak. De van persze újra megsütteti magát. És megint kiütötte magát. Na, van automata kiosztó a rendszerbe. Valamennyire. És a kamra befejeződött. Dicsőség a kamra építőinek. Megkezdődhet a helyreállítás, a feltörlés. Azt mondod, hogy kell még egy orvosi szoba? Vagy szoba? Asztal? Legyen. Ezen nem újjék semmi. Joshua. Frank és Devon ki van osztva. Akkor csak oda kellene mennetek. És pihíznetek. Kezdődő hőmérsékletünkkel, a heatstroke-kal tudunk szimpatizálni.
Made a mess. Ja, hát ha fenomenálisan csapataink úgy döntöttek, hogy nem takarítják ki a WC-t. Végül is minek? Most is szuszogjatok ahelyett, hogy a WC-t raknátok rendbe. Biztos van fontosabb dolog. Ja nem, nincs. Valamelyik szerencsétlen végre ide jönne? Kezd el a másikat, igen, így akkor biztosan, hogy rosszul álltok a tempóval. Újabb made a mess. Ugyan van WC, de nem használd. Jobb, ha pisilsz a levegőbe. Abba ügyesebb vagy. No, hát ezzel a hagyományos WC-vel ez az egy gond van, hogy elképesztően suttyók tudnak lenni néha a kollégák. No, viszont elkészült a Sage hatchlingünk. Dirt slime, alga fertilizer, polluted dirt. Nos, a jó hír, hogy nem fogsz olyat kapni. Úgyhogy tőlem éhen halhatsz. Ezekből egyik sem opció számodra. Még ennek a feltörléséig nem jutott el a társaságunk. Mondjuk alul szeretnek feltörölni szerencsére, vagy nem, ki tudja, hogy ez jó hír. Na mindegy, de van. Frankie. Jean. Max. Meep. És Nails. És elvileg akkor mindenkinek van egy snazzy suitja. És tökéletes, ennyi is volt a készített cucc. Tehát épp mindenkinek van. No. Úgy vélem, hogy ennyi hatchling az bőven elég. Sőt, ha bármiről lehetne mondani, akkor ez túl sok. No. No, hogy állunk a vitálogba? Nem jó. Oda. Feküdj be. Joshua, szintén feküdj be.
Persze felkészülve arra, hogy ez a szerencsétlen újra kifekteti magát. Igen. Nem Joshua, de van. Őt már kihoztuk, azzal ne sírjál. Bár lassan nem érdemli meg. Hogy ezt miért kell ennyire centinként kezelgetnem, hogy bemegy, megfekszik, kihozzuk, stb. Megint benfüldjük. Igen, meleg lesz folyamatosan, ezen nem fogunk tudni segíteni. Annyira egyébként nem is vészesen, mondjuk 70 fok. Mi az a kis bogyót mellette? Ó, hogy megvan gyűrűzve. Érdekes. Nem biztos, hogy jó, de megvan. Többinek a lábán is ott van, vagy nincs, de többségében ott van. Kétséges hasznosságú plecsni. Na, nekiálltatok végre? Suffocating? Okos vagy, ügyes vagy, zseniális vagy, mint egy szerencsétlen. Igazából nem merem ezt áthúzni, mert akkor belehalnak, ha csak így belefuttatom. Ott víz van? Nem. És gondolom akkor a germ nagy része megoldódott. Hát nem is megoldódott, de nem rosszabbodik. Erre algát tudunk szerezni. Merre van? Olyan az lefelé. Majd valahol itt lesz mínusz. Ahol szerezhetünk talán végre vízvoltot. És utána használni tudjuk a melegedő vízünket. ...160 kg slime. Jó, hát akkor ezt is át kell húzni, hogy legyen slime-unk.
mert mint tudjuk, a slime az egy fontos alapanyag. Na nem kapkodják el egyik melót se. Ez kemény lesz, hogy ez összeomlik-e vagy sem ez a víztár. Reméljük kitartja, mert ha nem, akkor valamit kell ezzel a hatalmas csővel kezdenünk. Na jó, nem fogjuk kockáztatni. Scalding. Devon újra megy megpusztulni. No, valakinek egy vitája. Joshua. Mert alapvetően csak egy az ágy kell a szerencsétlennek. Többi meg haladhat normálisan. Mert most meg 2/3-nál van a cumóban. Előbb-utóbb végre befejezi. Mind alga, mind slime terén egészen rosszul állunk, továbbra is. Minden bányászati kísérlet ellenére. Ezek egyszerűen nem hajlandóak dolgozni ezeken. És majd jön a katasztrófa, amikor elkezdenek megbetegedni. Mindezek miatt. Most komolyan érdekelne, hogy hol és mit csinálnak. Mert leginkább azt látom, hogy sehol nem haladnak. Sehova. Na, egy-két helyen nekiálltak legalább látszatmunkát végezni.
fontos fungálszpór. Puftunk, bejött inkább ide? Na, ez érdekes. Ha. Záros határidőn belül eljutunk valahova, jelenleg se algánk, se slime-unk. Ugyan ki van osztva egy csomó hatos munka, de azt nagyon nem törődnek velük. Ez nyilván nem fontos. És csak az oxigénjük múlna azon, hogy dolgoznak ezeken. Mondd azt, hogy ezek a mezők is csak egy-két nap biztosítást adnának. Majdnem annyi ideig tart kiásni őket, mint amennyi a hasznuk. Na, mondjuk itt egy kicsit nekiálltak végre dolgozni. Meghozta az alapanyagot és be is termeli. Kiváló. Vannak jó munkások is. Ugyan többség az képes egy fúrásért eljönni. Ki tudja miért csak egyre hajlandóak. Még oxigénjük is van, tehát azt se lehet mondani, hogy egyéb módon nem tudnának hozzáférni. Ha. No se baj. 200 kg alga, 100 kg slime. Milyen jól állunk. No, nekiálltak ezeknek. Végtelen homok göböknek. Ezt egyet valahogy sikerült ott hagyniuk. De ez legyen a legkisebb problémánk. No. Joshua újra megy pusztítani magát? Vagy de van, vagy hogy hívják? Vagy még nem tért magához, és így nem állt neki újra őrületnek. Látom, mindenki relatív jól áll.
betegség terén. Szépen nekiálltunk gyógyulni. Fincsi. No, haladunk legközelebb. Állandó oxigénhiány nem tesz jót.